komolyabban tálalva. Ajaj. Ember, draw your sword. I can't. Then run. Hát akkor majd mi átvesszük. If you want him, you'll have to go through me. Azt hiszem azt mondja, mint a csaj a Gyűrűk Urában, hogy if you want him, come and play him. Hoppá! Na! Kapsz egy kis tornédót. Nem mint ha annyira lebegnél, de az nem árt, és most megfagyasztunk, mert azt szereted. Oké, mész a sütőbe. Aztán megkezdjük a halálsugárral. Fele HP-ja még megvan, az gyorsan le kéne szedni, hogy ne kell vele annyit vacakolni. Ezért kéne az Ultima Weapon, de mondom, a készítők annyira ügyesen, okosan, és megvan. Betették, hogy csak New Game Plus-ba lehessen megszerezni, nem értem miért, mert úgy viszont valószínűleg a félórás boss harcok csak 10 percesek lesznek. Dragon Talon. Ember, are you? Na mi van az emberrel? Elfutott, elmenekült. Of course. Scouts really are a rare breed. Back to Northreach it is then. És hol van az a őrség, amiről beszéltek? A Gotterdammerung már megvan. A mi? Az mi akar lenni? Fegyver? Karperec? Öv? Vagy mi? Most jelen pillanatban a Defender, az a fegyverem? Ne csesszél föl. De. Az a fegyverem van. Excaliburom, Everdark, Masamune, Ragnarök. A Ragnarök az kell elvileg az Ultima Weaponhöz. De az, hogy ez epic osztályú, 15 ponttal rosszabb, mint a Defender, ami egyébként egy csicska fegyver. Nem, az a Gothenburger Dikterbotter, az nincs meg. Egyre azt sem tudom, hogy hol kéne keresni. Hoppáré! Ez miért nincs berakva? Oké, rendben van, beraktam. Ezeket meg nem cseréljük le. A Ragnarok kar továbbfejlesztése és az ezen a ponton szedhető össze. Na, a zsír az még nincs meg, akkor ma megcsináljuk. Úgyis vissza kell mennünk és le kell adnunk a küldetéseket, azt mindenképpen megcsináljuk a stream végén. Hát, ahogy nézem, itt már sok dolog nincsen. Nem tudunk így lejtőernyőzni? Na várjál. Megpróbáljuk a lehetetlent. Leugrunk! Úgyse lesz bajunk. Hopp! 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 Na, ezért rossz. Tehát, na jó, hagyjuk. Fuss csak, mint a szél, de a szél az nem fut. A szél az suhan, olyan, mint az erő, mint a force. Itt van, ott van, ledönt a lábadról, kicsavarja a fákat, meg stb. Hello, na itt rövidítünk egyet. De milyen aranyosan verdes a kis szárnyaival, a kis csóri madár. Nem fogunk most belemenni a izébe. Hát én nagyon úgy látom, srácok, hogy még egy stream lesz a mellékezésében, mert még a lényeket is le kell. Na hé, ja, le kéne szállni. Nem baj. Nem baj, de jövő héten már úgy néz ki, hogy tényleg vége lesz. I thought I'd find him with you. He must have fled. I followed him to Eastwatch, where I found him being set upon by a wild Avis. He was just standing there. Didn't even draw his sword. I had to step in and take care of things. But by the time I had, he was nowhere to be seen. I assumed he'd set off in your direction, but apparently not. I'm sorry, Sid. I knew the boy had a nervous streak, but he seemed like the right man for the job. Na, megvan a napló? I
believe this is the logbook you tasked me with retrieving. Jaj, nem lógott meg a kis mocsok. Don't you tell me you breached the tower while Sid was busy saving your skin. What? Wasn't that what you asked me to do? To bring the thing back without getting caught? He has you then, is there? And he did it all on his own. But Sid, He did what he thought was best. And now I have to decide whether I agree. Of course. We'll await your evaluation back at the hideaway. Don't you leave my sight. Yes, Sergeant. This won't be an easy decision. Na most már az, hogy mind a 3 taggelt küldetés vissza akar vinni a hideaway-be, pedig nem adom még le őket. Még egyet légy szíves, köszöntem szépen. Úgyhogy... Jaj, már csak ez a 4 van. Ez meg hipokrat... Ó, édes kenyér. Jó, nem baj. Akkor mégiscsak most elmegyünk a hideaway-be, és akkor ezt a 4 küldetést leadjuk, aztán elmegyünk, és itt a vadon küldetéseit megcsináljuk. Vagy a vadon kislányait. Akarom mondani, na minden, hagyjuk. Na így van, Stream Elements nagyon jól mondja, aki nem fizette be még ma a BBN adót, azt legyen szíves, ha azt akarja látni, hogy szétszopkodom az összes agyamat. Jaj, Zoli, nagyon szépen köszönöm a 7. hónapot, nagyon szépen köszönöm. Na, ilyenkor annyira túlcsordul a szívem cukorral, meg mézzel, hogy hát azt ki kéne csavarni. Nagyon aranyosak vagytok, köszönöm szépen. Uncle, I bring good news. The field marshal has agreed to your plan. Ha! Of course he has. I didn't doubt you for a moment, dear boy. Rutherford is accompanying him back to your manor in Porter's as we speak. They will await your return there. As will one other. One other? Who, exactly? Lord Havel was concerned that even if he could get the realm's armies to agree to an accord, he might not be as successful in convincing those with political power. He asked if I might have a solution, and I suggested a certain Imperial Lord Magistrate turned Liberator. One of your co-conspirators? Master Quinton would probably call me one of his, but yes. Another outlaw, then. Just the thing we need to put these rotten politicos in their places. Good thinking, Clive. I'm glad you approve. The more the merrier, eh? Uncle, assuming Havel and Quinton can solve our problem with the armies, you still haven't mentioned how we might manage the grain shortages. Oh, don't you worry, my boy. The 7 high houses will be seeing to that. They have all agreed to make the most generous of donations. Oh, of course, it did take a little persuasion, but luckily I had some unexpected help. From who? Why, you, my boy. Rumor has it that you rescued the Lady Ariane's head steward Rockford from a horde of bloodthirsty bandits. It was more of a handful. Well, the old battle axe was so pleased. She had a shipload of talents delivered to my private docks by the next new moon. And when the other houses saw the parsimonious old crone's purse strings finally loosen, they as good as tripped over themselves in the rush to follow suit. I'm happy to hear it. Now, I must be getting back to the manor. Join us there at your earliest convenience, would you? Of course, Uncle. És akkor ez a küldetés, akkor ez teljesen kész. Mindjárt olvasom, srácok, csak most... Papáré, na itt már valami komolyság van. Ja, nagybácsinál vagyunk. And how, pray tell, will we get that grain to the capital if the roads are still overrun with akashic? You'll find another bloody road. I only have so many men, and I'm not about to send them headlong into an ether flood. That is, unless you'd have them turn as well. Well, I'd certainly eat less. Says the man with a belly bigger than a band of curls. My soldiers actually need their rations. Without any food to keep them going, they'll be dead even before you've sent them on your fool's errand. If I may, gentlemen, Beküldik a perhaps I might hordozókat. suggest an alternative approach.
Though supply routes are indeed disrupted, there is no shortage of ships. Indeed, they bob away in every bay from here to Randalar, awaiting a safe haven. Allow them to make port and fill their bellies full of grain. And once those who crowd the cities are fed, ferry the displaced back to the countryside to work the fallow fields. Ja nem. But I'm sure that you wish to continue your discussion. Forgive the interruption. Two such firm friends as yourselves need no help from the likes of me. Rutherford spoke fondly of the great bond between you. Us? Friends? I can't stand the man. Clive, I'm beginning to question the quality of the company you keep. And what kind of company were you expecting him to keep? The man's a criminal. Criminal? How dare you? You are not fit to breathe the same air as this fine, upstanding young gentleman. Upstanding? He calls himself Sid the Bloody Outlaw. Once more onto the breach. Politika. Shall we begin again? What we seek here is not to create a new nation, nor to claim the thrones of those that already exist. We wish simply to bring stability to the realm that mankind might weather the current storm. And to do that, we must convince those in power, the generals, the statesmen, the nobles, that our cause is just. There will be disagreements, yes, and I imagine some resistance, much resistance. But we cannot let that deter us. If we show them the path, show them that we walk it ourselves, then I am confident they will follow. The fate of the world lies in my nephew's hands, but the well-being of her people lies in ours. And we must not squander the chance that Clive has given us. Uncle Byron, aye. Now, with that settled, let's move on to the signing of the accord. For what great moment in history hasn't been accompanied by a little ceremony? Citizens of Valisthea, I present to you the Tri-Unity. Rutherford, Mike Will. Az új triumvirátus. Well, my boy, the stage is set. That it is. This is the role you were born for. Now I ask only that you trust in the talents of your supporting cast. We shall play our parts to the best of our abilities, that you might have the opportunity to shine. The realm needs its Sir Crandall, and there is no better Crandall than you, Clive. I want you to keep this signed accord as proof of our faith in you. I will. Thank you, Uncle. Én arra lennék kíváncsi, hogy ezek a mellékszálak, amik már úgy igen fontosnak tűnnek, ezek visznek valami változást a végkimenetelbe. Feltételezem nem. Display Clive Chambers. Itt már csak sorra ezeket a tárgyakat nyerem meg, amiket lehet látni az izével. Na jó. Hol tartottam? Meg a Kovácsnál meg tudod nézni, mi kell még a kartoz. Ja, igen, Krisztán, azt mindjárt meg is nézem, köszi szépen, hogy figyelmeztettél. Azt most csak azért dobtam be, mert idegesített, hogy állna a fején az ablak, és reméltem eltűnik a fenébe. Jaj, köszönöm szépen, Zoli. Mellékületet és meg huntot is meg kell csinálni a karthoz. Igen, a hunttal is le vagyok maradva egyébként. Acuk, nagyon szépen köszönöm a hozzájárulást az agybajomhoz. A Szanax család majd nagyon nagy örömmel fogja majd venni, hogy ennyien hozzájárultatok az éves forgalomhoz. Hú, gyerekek, nem tudom mennyire láttátok a PSC Hungaros végigjátszást. Egy húzamba képes vagyok végignyomni a Crash Bandicootot, de az... Abból, hogy egy rövidített, agybeteg verziót csinálni fogok, az holdziher, tehát azt már most megígérhetem.
Na várj, Kovácsot nézzük meg. Nem, Black Thornnál nincsen új, de megnézzük, hogy mi kell hozzá. Ó, szia Tifa! Neked is nagyon szépen köszönöm. Na erről van szó, srácok, gyertek be minden streamre, dobjátok be, amitek van. Meg azokat a nézőket is bíztatom, akik csak úgy éppen lurkolnak, és éppen gyűjtöttek valamit, hogy dobják be minden ColdHandet, ami van, mert csak és kizárólag úgy lehet teljesíteni a boldog Bandicoot napot. Milyen gagyi bizi skardot lehet itt csinálni? Nem látom. Várjál, vagy reinforce? Nem, reinforce-olni sem lehet. Nem, nincs meg a recept. Minden rosszabb. Max cucc, amit tudok csinálni, akkor szerintem még kell a recept is. Ponyparony, neked is nagyon szépen köszönöm. Ez az, gyertek, hozzátok a ColdHandokat vissza. Hadd fizessem meg nektek majd ezt azzal, hogy lebontom a koponyámat, láthatóvá téve az agyamat és a benne dulakodó 3 majmot, akik éppen rángatják a kontrollert jobbra-balra, hogy kell ugrani azzal a rohadt erszényes vörös patkánnyal. Most voltak éppen ezeket a tárgyakat gyűjtögetjük így a mellékekkel. Seed kupája, The Trinity, akkor... Ez, amit most hoztunk el, ha jól sejtem. Basszus, ma felére nem emlékszem, hogy mikor hoztuk. Az almás küldetés. Én arra leszek kíváncsi egy... Opa, még egyszer vissza. Egy kimaradt. Ez a gyakorló kard, amit most hoztunk el, hogy az a pár mellékületés, amit kihagytunk az 5 éves ugrásra, nem mondod, hogy még egy mellék nyílik a rohadt izéből? Hát ezt már felvesszük. Nem ő Vivien, ez csak egy levél. Meg ez is. The Fine Hound, azt hittem, hogy ezt már Torgál írta. Köszönöm szépen, Lidert. A receptet megkaptam a Ragnarokkal együtt, de nem mutassa! Hát nem mutassa! Az... Micsoda? Her icon broke down, once suffering, once Shiva waits heavy on her heart. The perfect... Most Joshua was worried about Jill. I should go and speak with him. Oh, Joshua aggódik a stepsister miatt, akit mi akarom mondani, hogy szeretgetünk. És becsülünk minden értékével együtt. Mert ugye ő egy igazi wife, akarom mondani, hölgy. Na várja. Micsoda? Menj lejjebb a craft listában, az alján lesz, mert nincs hozzá alapanyagod. Na, várja, ez már nekem egy jó nyom. Tehát. Az ügyi bugyi magyi kard. Ott, és tényleg ott van. Dark Steel kell hozzá. Basszus. Dark Steel, fel kéne hívnom Steel Risingot, hogy öltöznöm be feketébe 2-szer, és akkor meg lesz az alapanyag. És ez 2 szörny adja. Vagy 1 szörny adja 2-szer. De melyik? Na hája, vadászatra föl. Hát vérszagot fogtam. Na megyünk a várj, adjuk le az öregnek a feladatot, amivel megbízott. Aegist? Milyen Aegist? Aegist már porondon hagytunk. Steelhammer, paz! Jaj, de hülye vagyok, igen. Jó, ezt nagyon félre mondtam. Meg. Miért Steel Risingot mondtam? A Steel-t eltaláltam, ezt hozzáteszem gyorsan. Ja, megvan a virág, amit kerestünk. De ha te is egy könyvet adsz nekem, amit kiteltek a polcomra, én hülyét kapok.
You wanted to make Dion a gift of one, did you not? Shall I invite him to join us? Oh, I don't... It's no trouble. I'll go and fetch him. Hát de lehet, hogy Harpokratész 2-esben szeretne lenni a Dijonnal. Hát ez Clive, ezt te miért nem tudod átlátni? Hát lehet az öreg 2-esben szeretne lenni a drága herceggel. A kis Bahamut szárkánnyal. Hát ezt nem is értem, hogy miért nem érted. Te kis cunci-munci Ifrit báci, hát nem áll. Na, jó, abba hagytam. Mustár, Dion, ezért feladat van. Your Highness, would you do me the honor of accompanying me? No. It is time, then. No. Ja, igen, ő már készül repülni. Az utolsó küldetésre. Master Harpocrates. No. I dare not show my face before him. Not after everything I have done. Köszönöm szépen, Szikla. Ezeket majd visszanézem. I have taken countless innocent lives. And ruined countless more. All because I was weak. I have sworn to atone for my crimes or die in the attempt. But were I to meet with him again, and see in his eyes what I have become, I fear that my resolve might falter. Then that is all the more reason to do it. Itt most a Bahamutról beszél, hogy fél, hogy meglátja benne, vagy a meleg, na hagyjuk. Prove to yourself and to him how strong it truly is. You are right. I must, at the very least, offer him my gratitude. Very well, then. Take me to him. Follow me. Ez persze, hogy nem látjuk. Na? Az öregmester és tanítványa találkozik. De ez is egy komolyabban megtervezett átvezető. Even now, I hesitate to approach him. What must he think of me? You'd be surprised. Hát most, hogy elküldte az ágyas, akarom mondani a barátját, akarom mondani a haverját, lehet, hogy más haverságára vágy. Egy tapasztalt, erős emberére. Abajtam. Master Harpocrates, pray, accept my apologies for leaving your tutelage before my studies were complete. Your lessons opened my mind to a world quite unlike the one I had imagined from within the gilded confines of the palace. And I shall be forever grateful for the efforts you made to enlighten me. Lift up your head, Your Highness. The deeds of youth require no apology. That you took the time to visit me says much about the man you have become. Mi ez a 8-as zacsi a nyakán? There is something I would like to show you. A Clive, szerintem menjünk ki és hagyjuk őket magukra. Ja, a virág. Is that a wyvern tail? The color is unfamiliar to me. Because it is unique to those found in the wild. Egy ilyen hullott. Something in the harsh environments in which they grow lends them this striking hue. Egy ilyen hullottel is tapostak el a szeme láttára. The roots are indistinguishable from those of their hothouse cousins, but once they bloom, the difference is immediately apparent. In this flower, I see you, Your Highness. Its roots were the roots of a wyvern tail, with all that implies. But they do not define it.
just as yours do not define you. I want you to have it, that it might remind you of this truth. Master Harpocrates, I would ask of you a service. Keep your gift until I have fulfilled my duty to the realm, for only then shall I be deserving of it. As you wish, Your Highness. I shall await your return. Igen, az egy öngyilkos akció akar lenni elvileg. Ugye repül a kristályhoz Clive-val meg Joshua-val. Our roots do not define us. No wonder my stepmother didn't like him. For reuniting me with memories I had thought long lost. Az mi? Gondolom apró a kávéautomatába. Vagy a zenegépbe. Thank you, Clive. Were it not for you, I fear I might never have found the right moment to speak with him. Not to mention the wyvern tales. I shall plant their seeds, that I might not disappoint His Highness upon his return. I hope the soil in the hideaway is to their liking. Why, these flowers bloomed in the bleak, black wastes of Waloed. I'm sure Nigel's yard will suit them to a T. When it comes to expressing one's gratitude, I find that words are seldom sufficient. Here. Na, mit kapunk? What's this? A stolas quill. Or more precisely, my stolas quill. 'Tis said that an owl's feathers are steeped in the wishes it hears over its long lifetime. All those words just waiting to pour out onto the page. So consider this my wish for you. That one day you may put down your sword and pick up that pen. Well, when that day comes, I'll certainly have a lot to write about. Thank you, Harpocrates. It shall have pride of place in my chamber. Na, és akkor ez is egy tár lesz a Clive kabinjában. Na. Stolas Quill és a Bahamut's Mercy. A Gigaflare cooldown time, azért az nem olyan rossz. Hogy csak 6 másodpercre csökken a cooldown. Igen, igaza volt kopaszkutyának, itt a cooldownokkal lehet játszani nagyon. Bárha az ember nem streamer easy módba tolja a játékot, mint én. Na várjál, visszamegyek Harpocrateshoz, mert hátra tudunk neki mesélni valamit. I was wondering when next you'd visit. I don't believe you've read this particular chapter. Ezek annyira cudik, ezek a figurák. Hát, ez még kevés volt. Oké, na, szóval. Újjajajaj. Újjújjúj. Mi? Oké, return to the hideaway to speak Nazari. Oké, speak with Joshua about... Oh, baz... El kell intézni mindent itt a hideaway-be, aztán majd utána tudunk tovább menni, de nem tudom, az idő elég lesz rá. Nem, én azt mondom, hogy nagyon rosszul van most már időzítve, tehát nem, amíg két ilyen főküldetés között 2, nagyon max 3 mellék
Hova megyek egyébként? Csak úgy kérdem magamtól. 2-3 melléket kiszort, addig rohadt jó volt. Most így az utolsó 2 etapban így a 2 közé beszúrt ilyen 6-ot, 7-et, 8-at, ez rohadt undorító. Jó, tudom, csak a streamer beszél belőlem, mert szeretnék haladni, és akkor most csak úgymond muszájból csinálom ezeket, de ugyanakkor bennem van az, hogy szeretném is tudni, hogy mivel lesz így több a sztori. Na, szia kapaszkutya, hali, ismét üdv újra ittem. Nem sokat haladtunk. Harpokratész, mert Dijon próbáltak közelebbi barátságot alkotni újra, mert ők már ugye találkoztak annó, de aztán nem lett az egészből semmi. Na, Midadol, itt van a zsír, amit kértél, vagy amicsoda. Tell me this is all you need. Úristen, mennyi mindent hoztunk neki. Igen, azt gondoltam Black Chaos, hogy most lesz az, hogy minden ilyen főbb karakternek lezárja a sztoriát. Tell me this is all you need. It's most of what I need. After you left, I went over the figures again, and I realized I'd forgotten a 1 and a 0. And a cogwheel. Just a tiny one, though that's the problem. Gears that small are a bastard to make, and Faragjál vazdeg egy fogaskereket, hát Wait. The children. When they took apart your scales, there was a tiny brass gear. Now that I think about it, they didn't use it when we put the scales back together. The young'uns? But why would the... You know what? I don't want to know. I'll keep working on the model. You go and find that cog. Bazzeg, nem akar vége lenni. Beszéljünk a gyerekekkel az átriumban, mert kell az a rohadt fogaskerék. Gondolom az benne volt abban a mérlegben, amit korábban összerakadtunk vele, de ugye valamit kihagytunk, ez was is das. Das is deine írás. Na nézzük. Sid, is Mid still hiding from us? She wasn't hiding. She's fine. She's just busy working on her next project. A new invention? What is it? What is it? Is it an airship? I bet it's an airship! Do you think she'll let us help? That just so happens to be why I'm here. She needs something special, something only you 3 can provide. A brass gear. A tiny one. One that might fit on, say, a set of scales. Oh, the one you forgot! We remember! A mérleges mellékből. It's in the bag of bits. Kinek talált, hogy eltűnt? Since your lesson, we've been disassembling, then reassembling everything we can find. Mindent szétszetettek és összeraktak. Jól mondjuk, a szerelők így születnek. That's good to know. Kivéve, hogyha mondjuk disznóval kezdik. Na, megvan, jó van. I found it. Is that all? Just the gear? We have more parts if Mid needs them. Az igen. That's all for now. But I'll let Mid know about your hoard. Just in case. Thanks, Sid. Jaj, mehetünk vissza. Kezdhetni az álmosság, nagyon jó. Tök jó ez a kard egyébként, ami most éppen nálunk van. Well, did they have it? They did. And they kept it somewhere nice and safe. Will it work? Will it work? He's perfect! You're a genius, Clive. Ja, az igazi lángész, hallod a csávó. Főleg amikor átvált ifriti, akkor egy lángész. But with the right cog in the right place? Well, you just wait and see. Hajlidérc, az sejtem mi akar lenni. Köszönöm szépen egyébként. Hoppáré. That should do it. Na most nem azt mondod, hogy ne a hajó modellt építs meg, az igazi hajót építs meg.
Az gratulálok, megépítetted a hajót a Final Fantasy 5-ből. Sirály, nagyon jó. A titán csöcseire. Hát, azokat nem akarod megcirógatni. Harapnak. Honestly, these bloody engines are driving me mad. Mérges nőnél nincsen rosszabb szerintem. The mithril engine was made to make dreams come true. Kivéve, hogyha Harryvel esel bele egy medvecsapdába. But maybe this is one dream the world's better off without. Show folk how to take flying. It won't be long till they're raining death down on each other. People will lose their homes, children, their mums and their dads. Like I lost mine. I'm sorry. So am I, Clive. So am I. Sorry that I have to choose. Do I follow my head, or do I follow my heart? Hát, vagy az egyik, vagy a másik. Kettő egyszerre ritkán. The first time I stood on the deck of your ship, felt the wind in my hair. It was like I was flying. But imagine how it would feel to actually do it. My dad always said there were two ways of living life. Chasing a dream or shuffling to your grave. And he were right. Right about a lot of things. Not that I like to admit it. People need dreams to chase. Especially in a world like this. És kitalálja, figyelj. Right. When this is over, I'm gonna take all my mithril engines to Zemeckis and sling them over the edge. I won't have my dream end up turning into someone else's nightmare. But all that hard work... All that hard work will not be used for war, Jamie. But it ain't like it'll be gone. Tell me, Clive, have you ever been on a treasure hunt? Not since Joshua and I were boys. Why do you ask? Because I'm going to bury the engine schematics and leave behind a little riddle telling people where to find them. A really hard one, so that only the most dedicated dreamers will ever be able to work it out. Nem lehet elfenekelni Antik, mert ott van a haja. I can picture it now. Na és simán elfenekelném. Squinting at the words with a gormless expression on his mouth. Like that one, yeah. Haja minden pillanatban megteszi ezt. Right. Ne, bántsuk már, szegény, tök jó karakter. Of course, if I'm putting this engine at the end of a treasure hunt, I'll still need to make it a treasure worth hunting for. Won't be much of a prize if it couldn't even make a toy boat fly after all. My dad always said, dream big. But it ain't the size of a dream that's important, is it, Clive? Only that it's a good one. And I reckon I've got a fair few good uns left in me. I'm sure you do. Na. Hú, Antik, én kezdek éhes lenni, úgyhogy kérek egy kis indokatlan mennyiségű marhapörit, de azt az indokolatlan mennyiségű legyen indokoltan csak 200 g, légy szíves. És csak ezt a... nem mondod, hogy csak ezt a hajómodellt kaptam, na elmentek a... fú, hogy a... hogy a Bahamut marcangoljon szét, miközben csokobók tépik a be... Na jó, oké, hagyjuk. Fúj, ezért gürcöltem ott a kölykökkel, meg a mindennel, meg a... Na nem már, hát az... Na jó van, most már mindennek van határa, még az én türelmemnek is. Ezt mondok, Crash Bandicoot. Napon majd meglátjátok, mennyire van. Na. Mit nem olvastam fel? Na, felújítottam a 8-as Divisionben a
84. percben 1-1 volt az állás, és itt daráltam be az ellent, 3-1-re nyertem. Nem hittem volna, hogy ennyire el fog kapni egy FIFA játék. Hát, figyelj, én se gondolnám, hogy engem egyszer elkap egy fogaskerekekkel megáldott gép, de ha bedugom az ujjam, akkor nincs megállás. Amíg darált húsi nem lesz belőlem. Eddig minden kard tök jó volt. Nem, voltak az elején nagyon gáz kardok, amik legalábbis dizájnra nagyon gáz volt. Nagyon szépen köszönöm a klippeket. Ezt mindet valaki elfenekelte, már igen, erről beszéltünk. Antik, tudom, hogy nagyon szeretnéd elfenekelni. Tehát figyelj, azért, na. Lehet. Szerintem simán lehet. Na hé, ne tűnj el. Lehetne, csak az a baj, hogy van egy 50-es defense értéke, ami a haja. Ez hogy néz neki ez a csaj, hallott, kibontott hajjal? És mennyire útban lenne, amikor épp... Na, hagyjuk. A szaxofon 3000 hajazással 350. Vagy 3500. Kér valaki, igen, ez hétvégéről maradt kb. 6 agat. Ezt küldhetnéd fénypostával. Egy kis víz rá és megnő, mármint a hajóra. Ej, csokobók csípkedjék az alfeled napestig. Igen, kb. Ilyen átkokat lehetne szórni a drága Final Fantasy-ből. Meg húsleves, meg hideg tál, meg gofri, meg milyen más. Antik, én tegnap olyat zabáltam. Fú, te hülyén az ételt megutáltam egy életre, de most éhes vagyok, úgyhogy ennék. Csak hajazást nincs. Egyik kényelmesen tud aludni? Hát ez azt nők, tudját. Várj, amikor nekem hosszú hajam volt, nekem nem volt gondom, jó, ilyen hosszú nem volt, tehát Jó, nagyon acú, nagyon jó volt a grill, úristen. Hát olyankor bánom, hogy nekem nincsen egy olyan nagyjából 10 literes gyomrom, de ha 10 literes gyomrom lenne, az ahhoz dukáló test, hát az egy olyan kisebb lenne, dagidög lennék akkor. egy boldog kövér streamer lennék, nem. Vagy csak egy boldog pacakos streamer vagyok. Giroszlángost ettél tegnap, wow, az milyen már. Giroszlángos nem ettem, még bolonyait ettem, az nagyon jó volt egyébként. Return to Hideaway to speak with Joshua about... Jó, oké, az elsőt fogjuk megcsinálni, de akkor erre futunk. Nálunk tegnap családi szülőnapozás volt, az Eszterházi torta már eloszódott. Hát a tortáknak általában ez szokott lenni, hogy valahogy elpárolognak, ugye így megszűnnek létezni. Az alig a vacsora se volt, semmi, az nem. Fú, basszus. Az nem tudom, hogy egész pontosan mi volt, amit ettem, de... Nem is az, hogy mi, az, hogy mennyi. Ba meg. Ask about Nectar's Adventure, ez what the fuck? Did I ever tell you about the time I... Na jó, nem tudom elolvasni. Orcish lands. Egyébként sztoriban most tényleg ott tartunk, hogy az összes anyakristály szét van porlaszva, de Ultima húzott egyet így a semmiből a levegőbe, és azt kéne megtámadni, és ott lesz a finálé, elvileg. Nézzük a hántokat. Hát, még 5 hiányzik. Valód, vagy Valúd, Sambrik, Dalmekian, nem tudjuk hol, nem, de Valúd. Na ez az lesz, ami fel kell, nem? A brand of cards of American near the road of Half Cambi. Agni. Ja, az volt szikla, akkor elnézést, bocsánat. Akkor azt láttam.